Éjas Tamás, a világ legrövidebb meséje. A világ legrövidebb meséje arról szól, hogy a Sioux indián törzsfőnök fejlízéből kiesik a legszebb toll, amit aztán egy szemfüles madár megtalál, és kibéleli vele a fészkét. Nem is. A világ legrövidebb meséje egy tóról szól, akit egy anyuka környezett, addig, amíg a fia háborúba harcolt. Nem is. A világ legrövidebb meséje egy katonáról szól, aki a kardját tükörnek használta. Megnézte az arcát, de meg a helyet a szerelmét pillantotta meg. A szerelme meg úgy megijedte, befele forduló kivont kardukat találtott, hogy virággal szaladt, és a katona sosem érte utol. Nem is. A világ legrövidebb meséje egészen másról szól. Arról szól, hogy egy kisgyerek fél a sötétbe, de aztán vesznek neki egy macit, aki jobban fél. Ezért a kisgyerek áttöleli, hogy ne féljen, és már ő sem fél. Nem is. A világ legrövidebb meséje Nyuszifűről szól, aki mindent hallott, de sajnos nem volt hozzá nyúl. Nem is. A világ legrövidebb meséje egy pusziról szól, akit a kilállán le akart söpörni az arcáról, de a puszi olyan erősen kapaszkodott, hogy a kilállának muszáj volt megszeretni őt. Nem is. A világ legrövidebb meséje valójában a világ leghosszabb meséje, de sajnos nem értek meg rendesen. Nem is. A világ legrövidebb meséje mindenkiről szól, de olyan sokan vannak, hogy nem félnek el benne. Nem is. A világ legrövidebb meséje senkiről szól, aki nem csinál semmit, de szeretne életébe gólt lúgni. Nem is. A világ legrövidebb meséje arról szól, de nem árulom el.